Sziasztok! Ez itt a Tökéletlen Történelem, és a most következő videóban Amerika felfedezésének világra szóló hatásait mutatjuk be nektek. Az előző részben tehát megismerkedhettetek Amerika felfedezésének történetével. Kolumbusz Kristóf 3 hajóval indult történelmi útjára, és India helyett egy új kontinensbe ütközött. Felfedezésével teljesen megváltoztatta az akkori világképet, gondolkodásmódot, de még az étkezési szokásokat is. Ha érdekelnek az izgalmas előzmények, kattints ide! Az új kontinens felfedezése után hamarosan vetélkedés indult a területek birtoklásáért Spanyolország és Portugália között. A portugálok kezdetben nem mutattak érdeklődést az iránt, hogy nyugatra hajózzanak, ezt azonban Kolumbusz felfedezése teljesen megváltoztatta. Úgy gondolták, hogy az általa felfedezett szigetek tulajdonjoga egy 1484-ben kiadott pápai bulla értelmében őket illeti meg. Ennek értelmében tehát az indiai kereskedelem monopóliuma kizárólag az övék. Mivel Kolumbusz szerint a felfedezett szigetek Indiához tartoznak, azok tehát Portugália tulajdonát képezik. A spanyolok természetesen ezt nem fogadták el ilyen könnyen, és a pápát kérték fel, hogy segítsen dűlőre jutniuk e kérdésben. Mivel ekkor 6. Sándor volt a pápa, aki spanyol származású volt, így abban reménykedtek, hogy az ő javukra dönt majd. Az általa 1493-ban kibocsátott bulla az Azori-szigetektől 100 mérföldre nyugatra kijelölt délkör mentén ketté osztotta az óceánt. Innentől nyugatra a spanyolokat, keletre pedig a portugálokat illette meg a terület. A portugáloknak ez természetesen nagyon nem tetszett, és 1494. június 7-én Tordesillasban újabb szerződést kötöttek, ami az érdekszférákat elválasztó délkört 370 mérföldre nyugatra tolta. A spanyolok azonban áthaladási jogot kaptak, hogy eljuthassanak a frissen megszerzett területeikre. A szerződés értelmében így Brazília és egyéb nagy kiterjedésű, de ismeretlen területek jutottak Portugáliának. A portugálok az 1500-as évek elején indították az első felfedező expedíciót Amerikába, de az őslakosság ellenséges magatartása miatt csak kisebb támaszpontokat állítottak fel itt. Mikor Ázsiában csökkent a befolyásuk, és megjelentek más konkurens hatalmak is, figyelmük hirtelen Brazília és Afrika felé fordult. Ennek következtében a 17. századtól kezdve a bányászat az amerikai kontinensen új erőre kapott, mivel arany és gyémánt lelőhelyeket fedeztek fel. Afrikában is folytatták a terület felfedezését, azonban itt fejlettebb, fegyverforgató népekkel találkoztak, akiket nem tudtak az uralmuk alá hajtani, csak bevonni őket a kereskedelmi folyamatokba. A felfedezések nyomán az amerikai kontinens őslakosságának szembe kellett néznie a hódítókkal. Mivel fegyverzetük és technikájuk is kezdetleges szinten volt, így nem jelentett nagy gondot a spanyol konkvisztádoroknak legyőzni őket. Az azték, a maja és az inka birodalom egymás után esett áldozatul a konkvisztádorok hódításának. Az Európából behurcolt betegségek megtizedelték a lakosságot, a haszonállatok pedig tönkretették a helyi földművelést. A benszülöttek 90%-a áldozatul esett a hódításoknak. A spanyolok által uralt részeken elsősorban nemes fémeket termeltek ki. A kitermelést pedig nagyszámú afrikai rabszolgamunkaerő biztosította. Mikor a bányák kimerültek, a nagybirtokrendszer kapta a főszerepet. Ezek voltak a haciendák.
Elsősorban cukornád, majd dohány és gyapott földek adták a gazdaság húzó ágazatát. A gyarmatok iparosodását és a belső kereskedelmet erősen bénította a szigorú ellenőrzés, ezért azok egy idő után nagyon elmaradottá váltak. Az új kontinensről számos új, addig még ismeretlen növény áramlott Európába. Például ananász, földi mogyoró, indigó, kakaó, kinin, kokacserje, vanília, bab, édesburgonya, kukorica, paprika, paradicsom, tök, napraforgó, dohány, gyapot, kókuszpálma, cukornád és a burgonya. Ezek az új növények lassan átalakították az európai étkezési szokásokat. Elsősorban a kukorica és a burgonya terjedt el az európai étkezésben. A burgonyát először a hírhedt spanyol hódító, Pizarro egy felfedező társa, Gonzalo hozta be a kontinensre. A gumó nagyon emlékeztette a szarvasgombára, ezért tartufónak nevezte el. A burgonya hamarosan tért hódított Spanyolországban. A hajók legénysége gyakran kapott a belőle készült fogásokból, annál is inkább, mert észrevették, hogy fogyasztásával megelőzhető a skorbut. Európa többi országába azonban nagyon nehezen jutott el az új táplálék. Az 1600-as évektől jelenik csak meg Németországban, Ausztriában, Olaszországban és Franciaországban. Mindenhol azt terjesztették róla, hogy mérgező és számos betegséget, például szifiliszt és leprát okoz. Aki fogyasztja, számítson arra, hogy elbutul vagy megsüketül. Ezen kívül, aki krumplit vet, annak a földje férgekkel lesz tele. Aggodalomra sajnos volt ok az új növény kapcsán, mivel a kezdeti időkben csak a levelét, szárát és bogyós terméseit főzték meg. A növény ezen részei mérgezőek, fogyasztani kizárólag a gumóját szabad. Az áttörést az 1700-as évek ínséges évei hozták meg, amikor is az éhezés olyan hatalmas mértéket öltött, hogy felszámolására pályázatot írtak ki Franciaországban. Olyan élelmiszert kerestek, ami csökkenti, vagy akár meg is szünteti az éhezést. Egy Parmentier nevű neves botanikus nyerte meg a pályázatot a burgonyáról szóló értekezésével. Nem csak a burgonya kedvező hatásait ecsetelte, hanem számos krumplis fogásról is írt, amelyek a mai napig az ő nevét viselik. Ő maga porosz fogsága idején ismerkedett meg a növényel, aminek fogyasztását ezután Franciaországban is próbálta terjeszteni. Mivel azonban ellenállásba ütközött, cselte szelt ki. Meggyőzte a királyt, 16. Lajost, hogy ültessenek krumplit 40 hektárnyi területen, és azt katonáival szigorúan őriztesse. A környékbeli parasztok hamarosan nagyon kíváncsiak lettek, mi az a hatalmas kincs, amit így őriznek. Amikor aztán a földet szándékosan őrizetlenül hagyták, azok elcsenték a gumókat, és saját földjükben ültették el őket. Így honosodott meg a burgonya Franciaországban. Mi, magyarok is nehezen barátkoztunk meg vele. Valamikor a 18. század közepén került csak hozzánk, és az 1814 utáni években jutott főszerephez, amikor is a rossz időjárás miatt alig volt termés, és az egész országban éhínség pusztított. Ekkor röplapokkal, cikkekkel és szakácskönyvekkel igyekeztek népszerűsíteni a burgonyát. A lakosság lassan megkedvelte a növényt, és a burgonya csakhamar alapélelmiszerré vált. Annak, hogy mennyire megszerették a magyarok a burgonyát, ékes bizonyíték az, hogy egy növénynek sincs olyan sok neve magyarul, mint neki. A világ gazdaságát hamarosan egy kereskedelmi háromszög kezdte meghatározni, a
ahol Amerikából arany, ezüst, új haszonnövények és fűszerek áramlottak Európába, ahonnan ruhaneműk és iparcikkek vándoroltak Amerikába. Európa és Amerika pedig rumért és üveggyöngyért cserébe rabszolgákat vett Afrikától. Ezzel tulajdonképpen megszületett a világpiac. A felfedezések teljesen megváltoztatták Európa addig fennálló társadalmi, politikai és gazdasági viszonyait. Az újonnan feltárt bányákból nagy mennyiségű nemesfém özönlött a kontinensre, ami a pénzt elértéktelenítette és hosszú távon növelte a termékek árát. Ez volt az úgynevezett árforradalom. A termékek ára az egekbe szökött, és mivel nőtt a népesség, a kereslet is egyre növekedett. Ezt a megnövekedett keresletet a céhek már nem tudták kiszolgálni, így hamarosan létrejöttek a manufaktúrák, ahol az egységes munkafolyamatot részekre osztották. Korábban elejétől a végéig egy mester készítette el az adott terméket, például cipőt. Most ezt munkafolyamatokra osztották, amit szakképzetlen, olcsó munkaerő is el tudott végezni, így a munkafolyamat is jóval rövidebb ideig tartott. Ehhez a folyamathoz tehát már munkásokra és nagyobb műhelyre volt szükség, ahol a munkásnak nem csak a szerszámok, hanem a bére is biztosítva volt. Ez tehát csak egy gazdagabb kereskedő vagy gazdagabb cégtulajdonos engedhette meg magának. Mivel a parasztok kötelezettségei Nyugat-Európában csökkentek, illetve már nem volt olyan föld, amit ne fogtak volna művelésre, belőlük lettek az első manufaktúrák olcsó bérmunkásai. Ezen kívül Európában súlypontváltás következett be. A kereskedelem fókusza a földközi tenger medencéjéből áttevődött a portugál és spanyol partokra, Németalföldre, később pedig Angliára. Itt nagyobb kikötővárosok jöttek létre, mint Lisszabon, Amsterdam vagy London. Európa tehát ketté szakadt. A centrumban fejlettebb termelési formák jöttek létre, jelentős tőke bevonásával. A centrumtól távolabb eső részeken, Kelet-Európában viszont a régi merev keretek rögzültek, ahol a parasztokat egyre keményebben dolgoztatta a földesuruk. A centrum iparcikkekért cserébe élelmiszereket vásárolt ezektől a területektől. A gazdasági élet központja tehát az iparosodott területekre tevődött át, elsősorban Angliába és Franciaországba. Az angol és francia hajósok elkezdték Észak-Amerika felfedezését, és lassan kezdték lekörözni a hódításban egykor élenjáró spanyolokat és portugálokat. Az amerikai kontinens felfedezése tehát nem csak földrajzi szempontból rajzolta újra a világ térképét, hanem új fejlődési utakat mutatott az ipar, a gazdaság, a kereskedelem és nem utolsó sorban a gondolkodásmód számára is. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még további izgalmas történeteket látni, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán.